Na, sziasztok srácok, én itt Siege vagyok, és ebben a mai videóban megpróbáljuk megcsinálni 3 startupot, remélhetőleg meg is fogjuk tudni csinálni. Ez a kis akuntom, mert a nagy akuntomon már rég megcsináltam, úgyhogy nézzünk valami karaktert. Hát mondjuk kipróbáljuk loot, és akkor megpróbálom megcsinálni mind a 3 startupot. Nagyon remélem, hogy sikerülni fog, mivel itt is jönk az első mérkőzésbe. Jaj. Jaj. Még hányszor haltam meg? Ott is van. Első kill. És az is szintén még egy kill. Nagyon szép. Eddig jók vagyunk, hiszen meg is lett az első startup. Itt biztos, hogy lesz meg. Itt egy bull. Befagyott. Azaz, nagyon szép. Mégis lesz az első winnünk szerintem. Ott van, Sandy. És hát, ott is van. Le is hoztuk az első mérkőzést. Hát ez valami parádé volt. Csináltunk ügyítéseket is. Lássuk, léci. Jó, léci. Csak azért 69 coin. Annak semmi OP karakterek. Lehet meg is halok? Halljál meg, légy szíves. Jaj. Ez ott egy kaktusz volt, amit ellöttem. Jaj. Meg is van a win. Top 4-be kell belenni, úgyhogy ez teljesen mindegy. Igen, és már halok. Igen. A rohadt. Mennyien vannak. Itt a bálni. Szép. Nagyon szép. Szép. Jön, mi elultizunk. És gondolom tőle is az ultját. Majd meg így. Azaz, nagyon szép. Hát itt is vagyunk. Következő meccsbe. Ha ezt megírjuk, ha beleszünk itt a top 4-be, akkor viszont ki is nyithatjuk a következő startupunkat. És remélhetőleg most már valami jobb dolog lesz benne. Én direkt nagyon béna karaktert hoztam amúgy. Azt hiszem Power 1-es, vagy hát ja, Power 1-es rank 1-es, úgyhogy ott is van az első hely. Nagyon jó. 10 kussuk. Lici. Hát ez is csak rér. Úristen. 101 token duplázó. Most Spike-ot hoztam. Egy nagyon jó skin van. Az egyik kedvenc skinem amúgy. Spike-ra. Hát akik elfem azok közül is. Ez az egyik legjobb skinem. Az is már látszik, hogy kicsit jobbak az emberek. Talán top 4-be bejutottam. Nem. 5. lettem sajnos. Úristen. Jó. Volt gadgetem is. Elfelejtettem. Ne. Ezt még felesleges volt egy kicsit elnyomni.
Most? Azt terébe! Egyszer öltük meg egymást. Jó. Mi? Ne. Jó. Jó, nem kell. Jó van. Menj már! Úristen, most kicsit megölt volna. Aha, tök mindegy ki meg. Ne. Az nem múltam sokon. Aha. Kettes, de több HP-je van, nem tímelünk, nem szabad. Nem tímelek. Hogy ezek tímelnek most? Ne. Hófa. Simán dobok. Szép. Top 2 szituáció. Na. Jó. Nem. Szép. Első hely. Frank az nem a legjobb karakter. Azért eléggé erős. Ott van még 2 Power Cube, 3, 4. Azt mondom. Nem most összejött. Most tudom ki, ne menjek itt egy Surge is. Még akkor. Akkor persze. Mindegy. Haj meg! Jó, top 6. Ezt megölöm. Nem. Szép. Van még egy lú valahol. Ott van. Húha. No. Hát jó van. Megölt. Igen. Egy szuper, de hát azt nem is. Siege voltam. Sziasztok.